Sziasztok, srácok! Ebben a mai videóban, mint látható, Fortnite-ozni fogok. És igen, új vagyok a YouTube-on. És igen. És ide lejövünk ebbe a házba, és próbálunk lootot szerezni. Mert már egyébként elindult a meccs egy ideje. És ja. De miért csak soti van? Ez komoly. Remélem legalább a ládából is azt nyitok, hogyha találok. De jó, ezt ki van nyitva? Hát akkor megyek a körbe. Mert lehetne. Itt láda valahol esetleg. Például mondjuk. Ja, hogy fölöttem van. Hát úgy már mindjárt más. Ő egy busz és egy kis pisztoly. Az sosem árt. Még egy kis shield. Aha. Leérkezett a loot drop. A busz, azt magamra dobom. És go be a körbe. Látom videókban, hogy ennél a helyen a legutolsó lépcsőfok az elvileg megöl. Csak nem tudom, hogy az biztos, hogy itt van-e. Vagy hol, mert én nem játszottam a régi seasonbe, OG. Nem, jaj de jó. De ügyes vagyok. De legalább nem tudok a körbe. Előrelépés. Mit kitatsz még, nem eszek. De jó. Miért nem? Akkor kérek még egyet. És így jövök fel. Wow. Inkább hagyom. Oh, loot. Ellopom. Mert nem. Grapple. Felhúzom. Beiszom a big shieldet. Jó, szigetre elmegyek, aztán keresek valami lootot, aztán pedig onnan bemegyek a körbe. Én itt találtam egy bugot itt a vizen, hogyha így beleugrasz a vízbe és ott volsz, akkor így lehet csúszni. És egy csomót csúszhatsz. Hát szerintem javították egy kicsit, de nekem működik. Látom, hogy már voltak. Ezért körülnézek. Esetleg. Jaj, de jön a kör. Hát akkor nem nézek körül. De akkor futás a körbe. De itt volt egy láda. De... ja, itt van. Akkor nem. Akkor nincs semmi baj. Hát akkor go kör.
Na, hát ezt én oda elmegyek, megnézem. Semmi loot, de jó. Hát, kicsi volt. De ez nem valami sok. Mondjuk inkább az esőt a pisztoly. De igen. Mellékes. Na. Nézzük, találkozok-e itt valakivel. Az. De ügyes. Persze. És 5 lőszert elpazaroltam most erre. Jó. Úgy, itt van egy nagyon jó spot. Ha valaki ide jönne, akkor innen meg lehet látni. De ez csak egy lett. Most megpróbálom ezt. Hallottam itt valakit. Hát ha beválik. Így. Aztán hát ha bejön ide. Az a gyerek. Ember. Ha itt van, hallom. Tam. Itt van. Lő. Ott van a bűn. De az a baj, nincs ilyen matim. Az a baj. Basszus. Testről ott van. Ezt így kell csinálni. Megvárod még. Lefájtolnak, akkor majd a győztes. Ez ilyen egyszerű. Mi van itt? Van valami arany. Submachine-gun. Hát ezt elhozom, mert miért ne? Jó, suppressor. Nem, ennyi jó lesz. Most megyek ismét a körbe. Ismételten megyek a körbe. Nyilván kint vagyok. Legtöbbször. Tökéletes. Oda még nem tudok. Nem. Akartok mindegy. Ó, vagy de. Ezt így kell csinálni, emberek. Ezt így kell jól megoldani. Ó. Nagyon. Ha arra fájtolnak rá, ugye? Ott van. Ennyi. Ó, legapám sotti. Mennyit damage? 110. Az jó. Turret. 2. Na, ez jó. Eddig. Jó a lootom szerintem. Meg vagyok vele elégedve. Megyek még harcolni, mert miért ne? Mennyi? Hányos levelem vagyok? 35. Na, hát ez jó.
Na go, hát bejt. És egy körbe is. Már megint. Csak nem hallott meg. Következő pillanatban. Hol van az a gyerek? Ott van. Nem kell pisztoly. Ennek sem kellenek a fegyverei. Aha, már értem, hogy miért harcoltak. Hát ezért. A loot dropért. Valami használható. Nem kell sok. Akkor nem hozok semmit. Jajjajjajjajjaj. Honnan? Honnan lőttél rám? Túloldalról? Nem arról lőtt. Csak honnan? Azt nem láttam. A mögül vagy? Nem hiszem. Ott megy. Tud építeni kicsit. De én jobb vagyok nála. Ott van. Ennyik vagytok emberek. Így kell ezt csinálni. Full legendary loadout. Így kell ezt csinálni. Ez megvan. Hát ott van. Lehet, hogy meg is nyerem. A legendary portaportot azt eldobom. Úgy oda. Mit dobott még? Hát született. Van valami jó loot. Mindegy. Kettő meg. Hát benyomom. Most nincsen sok értelme, de szeretném hozni a kettő medkitet. Ezt valaki lesznájpolnám, hogy az lenne nagyon jó. Azt úgy élvezném. Nagyon jó lenne. Menjek ide. Na az úgy... Mit keres ott? Az úgy komoly. Nem! Jó. Oké, ott van. Itt is vagyok KLG-n. Melyik roundon? Ott nem. Csak rosszul láttam, hogy ott van valaki. Ott, mint hogyha láttam volna valakit. Várjál, lerakok egy turettet. Nézzük, mit szólnak hozzá ezzel. Na nézzük. Honnan? Nem láttam. Szerintem mi van? Hogy haltam meg? Honnan lőtt ez le? Mi van? Ez... Gratuláció. Szép volt tőle.
Nagyon köszönöm, hogyha dobtok egy követést és lájkot. Nyomjátok be a csengőt, hogyha szeretnétek még videókat tőlem, és értesítést kapjatok. Már most ez csak egy ilyen teszt próba videó, hogy megy nekem a videózás. Tehát ez egy ilyen teszt, így első videóra. Tőletek függ, hogy lesz-e folytatás. Ha azt szeretnétek, hogy igen, akkor ezt jelezzétek kommentbe. Lájkoljátok a videót, és tök mindegy. Igen. Hova ugrok? Hát Tilted Towers, úgyis meg fogok halni. Úgyhogy tök mindegy. Ugrok a óratoronyba. Óratoronyba. Jó sokan jönnek valószínű. Hát igen. Jaj. Az baj. Mondjuk várható volt. Tiltedben mindig sokan jönnek. Azt hitted mi, hogy egyedül leszel? Na még mi itt nem? Ennyi vagy. He. Ennyi vagy. Béna vagy. Viszont ez kénytelen leszek beinni, mert nincsen HP-m. De az... Jó, hogy lecselkányoztam easybe. Volt sokja, de most már az enyém. Mert béna volt, és nem volt felkészülve rám pump shotgun. Jaj, hát azt elhozzuk. Ki az, aki itt hagyna egy pump shotgun? Ez nem ember. Az a legjobb. Pump shotgun. Na, csak ne legyen itt senki. Úgy hát lehet, csak az később már nem lesz. A boklatok egyébként én azért nyomom be mindig, mert egy lövéstől megment téged. És ez nagyon sokat segíthet, főleg, hogyha valaki lesznájpolna téged. Merre van ez a chest? Szerintem alattam. Itt is egy bokor, hát akkor elhozom. Ja, alattam lesz. Igen, gondoltam, hogy 2 szinttel. Ebből is nyitok egyet. Ó, hát ez... most azonnal elhozom. Nem hagyom itt. Grappler? Hagyom. Nem kell menekülni. Jól kell játszani és kész. Meg is nyered. Na, még itt van egy kis loot. Ha jó helyen ások le. Hát, ja, jó helyen ástam le. Itt van egy kis loot. RPG. Hát, RPG-t elhozzam. Nem, inkább nem. Inkább minit. Shield elvileg nagyon ritka, és hát igen, az, és itt elrakom a shield-in. Amit ti örültök annak, hogy visszajött az OG map, írjátok a kommentbe.
Én személy szerint igen, mert mindig is ki akartam próbálni, hogy milyen volt, és milyen lehetett játszani régen. Hát nem egészen olyan, de megteszi. Én is ki akartam próbálni. Az OG Pass-t én még nem vettem meg, de majd hogyha elérem azt a szintet, akkor rögtön megviszem, az biztos. Itt van egy láda. Hol? Fölöttem lenne, vagy mi? Vagy itt. Nem baj, hogyha szétít a dolgokat igazából, mert legalább lesz a Mati. Mati, ugye? Igen. Biztos. Igen. Csak én már régen játszottam. És felmegyek oda a házhoz. Tetejére. Remélhetőleg eljutok addig. Nem kell. Ó. Elhozom. Mert miért ne? És itt fölmegyek. Banana. Ó. Szinte el lehet hozni 3-at. Sajnos nem. Minek jövök fel, hogyha nincsen távolra lövő fegyverem? Ne kérdezzétek. Mondjuk úgyis csak utólag tudom megnézni. Mellékes. Nem baj, tök mindegy. Szerintem inkább bejebb megyek körbe. Például mi volt? Destiny volt. Destiny volt. Így kell profiln lejönni egy helyről. És nem használtam sok mindent. Látjátok? Na. Aha, ott izélt valaki. Ment. Találok egy snipert, akkor a grenade launcher helyére elhozom majd. Mert a sniper az úgy lőttek rám szerintem. Szerintem. Mert hallottam valamit. Folyós úranást. Esetleg itt valami út. Nem hiszem. Megnézem azért. Úgy, ahogy gondoltam. Nincsen semmi. Na itt szerintem lesz. Tudja. Majd megöljük. Én most meg szeretem keresni ezt a bunkert, ahova nem lehet bemenni. Mert még azóta se találtam meg. Szerintem túloldalán lesz. Egy kis ingyenes loot. Ez az assault rifle. Nem kell semmi. Szerintem itt lesz valahol az a... Hát nem tudom. Nem találom. Hol lehet? Ki tudja, kérlek írja le kommentben, mert én azt nagyon most szeretem találni. Vagy körbe megyem az egész helyen, és megnézem, hogy megtalálom-e.
keresem a... igen. Azt, amit eddig is kerestem. Csak nem itt eszembe a neve. Hol van-e? Istenem. Vagyis kocsi. Sajnos már csak 400 életereje van. Mint régen. Hát én ezt nem találom. Akkor hagyom, még bejebb megyek. Például oda, mondjuk esetleg. Talán van sniper. Esetleg. Hát nem pont sniper, de elhozom. Szeretnék killelni. Csak azt nem tudom, hogy hol vannak emberek. Hát most például azt tudom, hogy arra lesznek. Csak ki kellett mondanom, és találok embereket. Tehát akkor szeretnék itt egy embert látni, akit meg lehet ölni. Basszus kulcs. Jó. Remélem, hogy itt lesznek, mert innen is hallottam lövéseket. Közelebbről tűnt. Még nem tudom, de inkább erre jövök. Vissza a Dusty Divotba. Ott van, aki szemel. Ott van. Ennyi vagy. Há. Tankbro 85, ennyi. Mondjuk, ezt ő is meg tudta volna csinálni velem, csak én találtam rá előbb, és én voltam high groundon. Itt van a Shrek WC-je. Most már nem. Jó. Most szerintetek még bent van az a Slenderman, amit lehet látni a viharba? Még nem próbáltam, de szerintem nem. Szerintem azt tették. Na, ki lesz a következő áldozatunk? Mert kicsit fel kéne tornáznunk a kíjeim számát, számát, mert még csak 3 van. Még valljuk be, nem olyan sok. Szerintem. High groundot lőjük kéne. Inkább a győztest.
killünk. Így kell csinálni. Inkább nem tudtam, hogy még fél órán keresztül itt lőjék egymást és pazarolják az ammót. Van amúgy valami küldim, amit... igen. Akkor elmegyek oda. Jaj, de jó, hogy itt kell menni. Nem, itt van az a titkos izé. De még itt van egy törpszobor is, ami 20 000 XP-t ad. Ezt felveszem. Ott van, ami törpünk. Itt van, kiszabadítalak. És ott van a 20 000 XP. Nem tudom. Ezek merre van az a titkos izé? Erre ide kellett jelölni. Jön itt jelölés szegmény. Mi van itt? Aha! Ja, ezeket kell eltalálni. Ki nem tudta, hogy mit jelentem. Behír, igen. Shockwave. Na honnan szerezek Shockwave-et? És őszintén, honnan szerezek én Shockwave-et most így? Ilyen gyorsul. Köszönni kell még a Boost Drivernek. Bemegyek a labirintusba. Ráérek. Hát ez aztán be van védve. És ez minek van? Nincsen sok értelme, hogy ez ott van. Vagy itt ezt egy ember csinálta ide, aki egy játékos, vagy most így? Mi van? Itt bele. Hát nem tudom. Lehet. De egy lépett. Azt tudom, hogy itt van valahol az a bunker. Itt rájöttem. Csak azt nem tudom, hogy hol. Hogy hova tűntek már megint az emberek. Amúgy megmutatom nektek a legjobb spotot. Felveszek egy bokrot és belálltok egy bokrotba. Van egy ember. Vagy ez mi volt? Mindegy. Engem nem zavar. És amúgy tök menő, hogy várjál, szkópoltok. Szerintem, hogy jól néz ki. Hogy ott körülötte úgy levél. Hol vannak az emberek? Hát mint hogy én gondolom riskibe. Viszont arról jött lövés. Valamerre, de igen, hogy ott volt. Szerintem. Vagy biztos. Valószínű. Na, ez aztán a megfogalmazás. Ja, szerintem elindulok. Ó. Aha. Fegyvert a kézbe. És hát itt, mert itt lesznek. Jó. Szerintem itt. Na gyere! Inkább építek. Shield.
hol vagy? Hova tűntél? Ott van még egy ilyen talán? Ott van. Nem pazarolom a lőszert. Majd egyszer kint lesz a... Aha, ott van. Kapja, kapja. Úgyis elkezd bejönni. Beszem még a bokrot. Na, mikor menekülsz? Még mindig ott van. Viszont lehet, hogy nekem hamarabb el kell indulnom. Na persze, hogy riftelsz. Az én ajánlat nem múlja felül semmi. Még a kör se. Ó. Normális sniper, ez az. És egy medkit, az jól jön mondjuk. Miért én vagyok, aki szemelted? Mondjuk, mert engem lát. Jó, benyomom a medkitet, de itt van, ott van egy gyerek. Kérlek, sikerüljön? Sikerül. Jó van. Most próbálom megölni. Jó, biztosra megyek. De itt lesz valami. Oké. Nem. Mit van? Csak óvatosan kéne. Nehogy kisznájpoljanak. Itt van. Ott van bent. Nem bent, hanem ott. Most ő lesz az áldozatom. Az előbb megyek. Na, hova tűnt? Ez komoly? Nem hiszem el, és jön a kör. Akkor azt ott hagyom. Bizony. Mert itt lesznek, ott lesznek. Nem, fölveszem a crown-t. Megyek és fölveszem. Vagyom. Jó, és megnyerem. Ugye? Ez a célom. Jó, sniperem már nem kell, az jó. Inkább azt hozom el, nem nincsen benne max. Most bevettem minden építési tudásom. Ott van, egy meghalt. Jó, egy van vissza. Egy ember, jó. Köszönöm, a bokoronc most megmentett. Jó, benyomom. Jó, mikor jön rám? Hol van? Hol van? Körülnézek. Nem látom, de szerintem nem én építettem. De én meg megyek a körbe. Jó, meg lecsek. Ott van! Első Victory Crown-os winem, srácok. Ennyi. Hát ez a videó ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!